mindenkit, DJ vagyok, és egy harmadik videó keretében szeretném végre befejezni a Mafia nevű remek játék bemutatását. Mivel igen kevés az időnk, egy kis slideshow-val szeretném nektek összefoglalni az utolsó néhány fontosabb pálya eseményeit. Akkor kezdjük is el. Tehát, miután megebédeltünk Pepe éttermében Don Salierivel a főnökkel, ránk támadnak Morello emberei, de szerencsére elég fürgék vagyunk és sikeresen visszaverjük a támadásukat egy asztallap mögé bújva. Ekkor határozza el Salieri, hogy segítségünkkel egy megtorló hadjáratot indít el Morello emberei és segítői ellen. Első célpontunk egy Morello által hatalomra jutó politikus, majd Morello öccse, Sergio, és végül következhet maga a nagyfőnök is. Ezek után Paulival úgy gondoljuk, hogy a jól végzett munka után megérdemlünk egy kis zseppénzt, és kirámolunk egy bankot, természetesen Salieri tudta nélkül. Csak hát az egész elég rosszul végződik, mert Paulit holtan találjuk ezek után a lakásában, és még a pénz is eltűnik. Hirtelen megcsörren a telefon, és Sam, a másik társunk keres minket, meginvitál a Szépművészeti Múzeumba, hogy elmondja, mi történt Paulival. De kiderül, hogy ő volt a bérgyilkos, aki kivégezte, és minket is el akar tenni láb alól. Ezután egy csomó emberén átverekedjük magunkat, míg végül a felső erkélyekre jutva tűzharcba keveredünk vele, és végül sarokba szorít minket. Észrevételeim szerint egyetlen legyőzési módja van Samnek, mégpedig az, ha kihasználjátok az egyetlen gyengeségét, hogy egyszer neki is újra kell töltenie, ekkor aztán elő a koltot és bum a fejébe. Aztán váltsunk Thompsonra, és végigmenni ezen a véres csíkokkal borított a folyosón, és nagyon vigyázni arra a bal felső sarokra, mivel onnan fog előbújni. Én itt nagyon sokáig el voltam akadva, mivel elég kevés maradt az életem, de aztán csak sikerül. Ezután kapunk egy kis outrót, ahonnan megtudhatjuk, hogyan alakul Tommy Angelo élete. Tehát miután megegyezett egy rendőrnyomozóval, hogy feladja a társait, elköltözött a városból, Lost Havenbe, és egy kis fuvarozó cégnél helyezkedett el, de elég nagy hibát követett el, mivel itt is ráakadtak Salieri emberei, és Salieri bosszúját is megkapta. Tehát a játékost, amikor ezeket a képsorokat látja, elég érdekes érzés keríti hatalmába, méghozzá az, hogy örül, hogy végigvitte ezt a játékot, másrésztről szomorú, hogy ilyen hamar végigvitte ezt a játékot, és még vagy kétszer-háromszor biztos végig kell játszania. Én ezt fogom tenni. Mielőtt elkezdeném az értékelést, hadd adjak néhány tippet a végigjátszáshoz. Első tippem, hogy figyeljetek oda az ilyen helyekre, mert hopp, ha nem is figyeltek, elmehettek egy ilyen medikit mellett, ami, mint láthatjátok, 100-ra felgyógyít, tehát nagyon sok használatot tesz. Főleg miután ez egy nehéz pálya. Tehát, ami nekem végigjátszások során a legnagyobb dilemmát okozta, a rendőrök lerázása. Nos, ezzel a halottas kocsival kéne elmenekülnünk, de mi nem ezt tesszük, eldobjuk a fegyvert, és elfutunk egy sikátoron keresztül egy másik utcára, és így ott fent középen látható ventit szint csökkenni kezd, ezért a rendőrök hát nem fognak olyan intenzitással keresni minket, és ha nem hajtunk gyorsan, vagy hasonlók, nem ütközünk, akkor végleg békén is hagynak, és eljuthatunk célunkhoz. Tényleg hasznos is érdekesség. Következő tippem erre a mélygarázsos pályára vonatkozik. Én ezt csak ennek a kis trükknek a segítségével tudtam végrehajtani, ami a következő. Állítsatok az autókba barikádot, és az így utántok érkező ellenfeleket simán leszetitek távolról, persze azért ők is eltállnak titeket. Sőt, ha elég ügyesek vagytok, és kilövitek a helyenként előforduló sárga hordókat, az autók szépen robbannak, és ez is nagyban akadályozza érkező ellenfeleinket. Ez is igen hasznos kis trükk. Akkor következzen az utolsó és személyes kedvenc végigjátszást könnyítő módszerem, tehát a fekete ruhás embert kell elkapni, és egy csomó ilyen Thompsonos őr veszi körbe, és elég nehéz feladat lenne, ha csak nem találjuk meg ezt a teherautót, amivel ilyeneket tehetünk. Túr 1,
Tour 2, túl a sövényen, megvan a hatásos belépő is, utána kiszállunk, és a fekete ruhás emberke gyakorlatilag már sehova nem menekülhet. Na, akkor kezdjük is el az értékelést, ami kicsit rendhagyó lesz, mivel nem fog pontozni, csak a véleményemet mondom el. Kezdjük is mindjárt a negatívumokkal, illetve azzal az egy dologgal, amit én nem negatívumnak, hanem furcsának neveznék, ami, hogy a nehézségi szintek között van egy érdekes különbség. Tehát van néhány pálya az elején, amivel nagyon meg kell szenvedned, mert nagyon nehéz, hasonlók, viszont a végén, amikor például Morellót kell lelőni, az szerintem mintha túl könnyűre sikerült volna. Nem azt mondom, hogy ez egy rossz dolog, talán csak azért, mert reálisra akarták csinálni, de úgy kicsit furcsáltam ezt az egészet. Mielőtt megköveznétek, hogy negatívumokat merek felhozni, jöjjön egy sokkal hosszabb lista, a pozitívumok listája. Szinte minden eleme a játéknak ide sorolható, én csak néhányat emelnék ki közülük, akkor lássunk is hozzá. Első szempontom a játék látványvilága, ami egyszerűen hihetetlen gazdag, és csodaszépre sikerültek. Például itt ez a kép, vagy a remekül megcsinált betöltőképernyők, vagy az a tulajdonsága a játéknak, hogyha egy hulla fölött gyaloglunk át, véres lábnyomokat hagyunk. Ezek egyszerűen borzasztóan fel tudják dobni a játék grafikáját és magát a játék hangulatát is. Következő szempontom a változatosság, azon belül is a fegyverek. Tehát az egyszerű kézi fegyverektől kezdve, mint például a kés vagy a baseballütő, egészen a pisztolyokig, mint például a Colt 1911, vagy a puskákig, amiből még egy távcsöves változat is elérhető. Szinte minden megtalálható. Ezeken felül még használhatjuk a shotgunt, ami lefűrészelt változatban is megtalálható, valamint a kedvenc fegyveremet, a maffiás játékok és filmek kihagyhatatlan kellékét, a Thompsont. A másik hihetetlenül nagy pozitívum a változatosság terén a pályák változatossága, mert a játék tulajdonképpen végig ugyanarra a sémára épít a pályák terén, mégis nagyon jól variálja ezeket. Például itt sebesült kollégánkat szemet rohadt áruló menekítjük ki egy autó hátuljából lövöldözve az ellenség karmai közül. Vagy itt a Morellót pártoló politikus meggyilkolásánál, amikor a sétahajón vagyunk, erről láthatatok már korábban képet, itt menekülünk, és Póli jön elénk motorcsónakkal. Egyszerűen 2002-ben az ember nem vár ilyet, hogy földön, vízen, levegőben, ami majd később láthattok, tehát hogy mindenhol szinte harcolhatunk, és sőt mindenhol vannak pályák. Egyszerűen ezért imádom ezt a játékot. Aztán, amit mondtam, földön, vízen, levegőben, eljött a levegőben is. Itt például ez az a pálya, amit korábban könnyűnek tituláltam, pedig jobb lett volna kicsit nehezebb, tehát ez Morello gépét kell leszednünk. Nem gondoltátok, hogy egyszerűen golyót repítünk a fejébe és kész. Na mindegy, tehát a motorokra célozva le kell szednünk Morellót. Végül azt hiszük, hogy elrepül, de aztán egy szinte atombomba méretű robbanással lezuhan. Ez szerintem az egyik csúcspontja a játéknak. Én imádtam. Aztán szintén pozitívum még a két szabadpálya, az extra szabadpálya és a sima szabadpálya, amiket időhiány miatt most nem tudok bemutatni. Végszóként mit mondhatnék erről a csodálatos játékról? Egyszerűen minden pillanatát élveztem a végigjátszásnak. Hamarosan kijön a második része, azzal is biztos, hogy játszani fogok. Mindenkinek nagyon ajánlom, vegye meg, töltse le, szerezze be valahogy, ha még nincs meg. Mivel úgy tudom, boltban már nem nagyon lehet kapni, marad az illegális beszerzési forma. Csak hát vigyázzatok, nehogy így járjatok. Mi a szar ez? Nem tudom, kinézek a... FBI! Földre, le földre! A kezeket! Lássam a kezeket! Egy csapat a Bravo pontnál! Gyanúsítottak elfogva!